Elsősorban ugye rengeteg Mikulás ajándékot viszünk. Látják itt a dobozokat, nagyon sok plüss állat jött össze. Könyveket viszünk, mesekönyveket viszünk, és ez mellett természetesen rengeteg játékot viszünk. A Kaposvári nagyon... Széles Út Motoros Egyesület novemberben hirdette meg idei jótékonysági akcióját, a felhívásra pedig sorra érkeztek is a felajánlások. A kaposváriak összefogásának köszönhetően megrakott puttonyokkal indulhatnak útnak a motoros Mikulások, mosolyt csalva a gyerekek arcára. Hogy miért fontos számunkra, hogy adományozzunk, és a kaposváriak számára, én úgy gondolom, hogy a mai világban, ebben a háborús, megszorult helyzetben nagyon fontos az, hogy a rászoruló szegényebb családoknak is boldog karácsonyt, boldog Mikulást tudjunk teremteni. És hát ez fontos a számunkra, hogy ezeket a gyerekeket is elérjük és támogassuk, mint motoros Mikulások. A karaván 2007 óta ide színfoltja a Somogyi megyeszékhelynek. Ezúttal is voltak olyan kisgyermekes családok, akik már a gyülekező pontnál felkeresték őket. Az utolsó simítások és egyeztetések után végül mintegy 500 motoros csatlakozott a konvojhoz. Napközben meglátogatták a kórház gyermekosztályát, érintették a Borostyán Virág anyaotthont, a Családsegítő és Gyermekjóléti Központot, meglepték ajándékokkal a katolikus óvoda kicsinyeit, és a Honvéd utcai tagiskolában is repkedtek a szaloncukrok. A több mint 200 kisiskolás énekkel köszönte meg a motorosoknak a meglepetést. Nagyon vártam, és nagyon tetszett. És hát nem először, mert többször is voltak itt az iskolában már. Nagyon izgatott vagyok, amikor dobálják a cukrokat, és szereztem is párat. A motorosok jótékonysági akciójához az iskola is csatlakozott. Múlt héten a felhívásomra, péntekre annyi játék jött össze, hogy nem tudták elvinni személyautóval, hanem teherautót kellett küldeni érte. Tehát nagyon fogékonyak voltak a gyerekek, mert hogy a segítség, azt gondolom, és az nem csak kapok, hanem adok, az is fontos volt nekik. Megérkeztem Télországból, kisgyerekek, jó napot! Tudom, nagyon vártátok már, hogy teljenek a napok. A jótékonysági program a Kossuth téren zárult, ahol szintén több száz kisgyermek várta már a motoros Mikulásokat.